4000 euró üti a markot, ha eladod a dízel termékeit. Az egészben az a legjobb, hogy bárki csinálhatja, csak egy számítógépre, telefonra és internet kapcsolatra lesz szükséged, és semmilyen idegen nyelvtudás nem kell hozzá. Na gyere, mutatom, hogyan vág bele az egészbe. Elsősorban nyisd meg a böngészőt, írd be, hogy Unpower Store, ahogy megnyitotta az oldalat, keresd meg a fizikai termékeket, itt láthatod a menüsorban, keresd ki a Diesel Affiliate programját, láthatod, hogy 4,5%-ot fizet ki, és ami nagyon fontos, hogy rá kell menni a kék gombra, csatlakozás az Affiliate programba, ami után rákattintottál, átdobott az oldalra, ahol egy rövid regisztráció után megkapod a te saját affiliate linket. A hirdetéseket a Facebookon, az Instagramon, a TikTokon és a Pinteresten fogjuk csinálni. Ha neked is felkeltette az érdeklődésed az affiliate marketing, írj egy kommentet, hogy érdekel, és segítek.